Jó estét kívánok! Június 8-án szerda este a Tatai Televízió napi híradóját látják. Tartsanak velünk! A fiatalok pályaválasztását segíti a Matthias Corvinus Kollégium. Közgyűlését tartotta a Magyari Zoltán Népfőiskolai Társaság. A romantika jegyében telt június első pénteki napja az Angyalok Galériában. Meggyűrűzték az idősebb fiókákat az angol kertben. A volt piarista rendházban szólította meg a helyi negyedikes és középiskolás fiatalokat a Matthias Corvinus Kollégium. A képzési rendszer fiatal tehetség programja a diákok tudatos pályaválasztását segíti, különböző élményközpontú oktatásokon keresztül. Tatán a robotika alapjaival ismerkedtek a résztvevők. A fiatalok által irányított focizó tejfölös dobozok is egy különleges képzési rendszer bemutatóját színesítették. Tataváros önkormányzatának kezdeményezésére még a robotika alapjait is élményszerűen prezentálta a Matthias Corvinus Kollégium. Az ország több pontján is működő intézménye a fiatal tehetség programját népszerűsítette a volt piarista rendházban, ahol a délelőtt folyamán a tatai negyedik évfolyamos diákok nyerhettek bepillantást az oktatásba, míg a nap további részében a középiskolások voltak a főszerepben. Az MCC már több mint negyed évszázada működik az országban, és most már köszönhetjük a bővülésnek, nem csak Magyarországon, hanem Kárpátalján és Erdélyben is működünk. Elsőnek csak egyetemi programunk volt, majd középiskolás programát, és most már több mint 5 éve van fiatal tehetségprogram, ami az általános iskola 5. osztályától egészen 8. osztályig kíséri a gyerekeket. A célunk az, hogy a tehetséges gyerekeket kiválasszuk, és nekik tehetséggondozó képzést tartsunk, szombati alkalmak két hetente, és itt mindenféle tudományterületbe bevezetjük őket. Van például egészségügyi tudatosság óránk, ahol megtanulnak újraéleszteni, sebet kötözni, van természettudományos kísérletek, ahol beöltöznek kis tudósnak, és akkor egész nap csak kocsvasztanak, kísérleteznek, illetve van például ilyenünk, hogy élménybiológia, ahol élő disznószívet boncolnak, úgyhogy elég tág a képzési rendszerünk. Az a célunk, hogy a 8. végére a gyerekek el tudják dönteni, hogy hova tanuljanak tovább, mi az a terület, ami ők tehetségesek. Nálunk egy külön felvételi rendszer van, tehát mi nem a bizonyítványt nézzük, nem a verseny eredményeket, hanem szeptemberben van egy válogató hétvégénk, ahol a gyerekeknek az intelligenciáját, érzelmi intelligenciáját, kreativitását, illetve a csoportmunkájukat figyeljük, és ez alapján választjuk ki a legjobb 25 gyereket. A tatai diákok lenyűgözőek, nagyon szuperek. Érdekes, hogy nem csak a fiúkat érdekli a robotika témája, hanem a lányok is nagyon lelkesek és nagyon tájékozottak a témában. Úgyhogy nagyon jó érzés itt lenni nálatok. Magyari Zoltán szellemi örökségére építve szervezi programjait a Tatai Népfőiskolai Társaság. A szervezet sok éve aktív részt vállal az élethosszig tartó tanulás közösségi biztosításában, ugyanakkor az idei közgyűlésen elhangzottak szerint tevékenységüket bővíteni is tudták az elmúlt hónapok erőfeszítéseinek köszönhetően. A 2021-es mérleget elfogadó közgyűlés tartotta meg a Magyari Zoltán Népfőiskolai Társaság. Az elmúlt esztendőben 3 ilyen találkozót is csak az online térben tudtak megtartani, így a személyes egyeztetés lehetőségének most külön jelentősége volt. A körülmények ellenére az Egyesület 12 pályázat megvalósításából 10-et már sikerre vitt. Tavaly nagyon sok minden történt velünk az Egyesület, 12 pályázat megvalósításából 10-et befejezett. Azért ezek nem voltak kis feladatok, és ugye sokan mondanák azt, hogy körülbelül egy 3-400 millió forintnyi pályázati támogatásnak az elköltése, meg ennek az adminisztrációja nem egy nagy dolog. Igen, gondolom, hogyha most a építési beruházásos projektekhez viszonyítjuk, tehát arányaiba sokkal többet kellett, kevesebb pénz, és sokkal többet kellett dolgoznunk, és hát ugye ebben nagyon nagy szerepe volt annak, hogy sikerült előrébb lépnünk a tavaly évbe. Két hatalmas változás volt. Egyrészt ugye 10 év óta dédelgetett álma a Magyar Népfőiskola tagságának, mindenkori elnökségének, hogy saját intézményünk legyen. És hát ugye ebbe próbálkoztunk már 2-3 éve az elnökségem alatt, már próbálkoztunk többször nekifutni, de mindig valami miatt lecsúsztunk róla. Most egy pályázat útján a KPVDS közművelődési intézménynek, önálló gazdálkodó intézménynek a fenntartója váltunk tavaly augusztussal. Ugye a
korábbi működtető, fenntartó pályázatot írt ki a működtetésre. Tatabánya megyei jóvárossal egyeztetve a Magyar Népfőiskola Társaság kapta meg ezt a lehetőséget. Tehát ezáltal most már Tatabányán is önkormányzattal közművelési megállapodásba, ha közvetetten is a művelődési házon keresztül működünk. A tevékenységeinket szeretnék összehangolni. Természetesen volt egy nagy feladat az átadás átvétellel kapcsolatos, fenntartóváltással kapcsolatos ügyek, de ebben mind a felügyelőbizottság, mind az elnökségünk óriási feladatot végzett, úgy, mint a KPVDS művelődési háznak a személyi állománya, igazgatóasszony az élen. És hát volt még egy nagyszerű esemény a tavaly évben, hogy a Kárpát-medencei Népfőiskola hálózat alapító tagjai közé vettek be bennünket, és elindult a hálózat fejlődése, fejlesztése. Ebből adódóan a fejlődésből mi a jövő terveinket szeretnénk építeni, szeretnék számolni a tagságnak. Elnökség már tudja, hogy milyen terveink vannak a jövővel kapcsolatban, és hát sikerült egy eszközvásárlást is beszereznünk a pályázat segítségével. Egy közel 14 milliós forint értékű 9 fős kisbusz áll a rendelkezésünkre annak érdekében, hogy a tevékenységünk az ne több autóval kelljen menni, hanem egy kis busz segítségével sokkal kényelmesebben, ráadásul otthonosabban, és még a busz menetidejét kihasználva is tudunk együttműködni. Egy korábban elmaradt program valósulhatott meg az Angyalok és Tündérek galériában júniusban. A versbarátok köre is csatlakozott a Fellner emlékévhez, így egy zenés irodalmi estel készültek a tagok a közönségnek. A programon Juhász Zsuzsanna által tervezett ruhák is bemutatkoztak. Szerelem! Én nem tudom mi ez, de jó nagyon. Szerelmes és romantikus ihletési művek csendültek fel az Angyalok és Tündérek galériában június 3-án. A tatai versbarátok köre már 2 évvel ezelőtt tervezte a bemutatkozást a helyszínen, ám a pandémia miatt erre nem volt lehetőség. A Gútai Jánosné által szerkesztett zenés irodalmi műsor alapkoncepciója az idő elteltével módosult, hiszen a program a Fellner emlékévben valósulhatott meg, így az eredetileg elképzelt darabok mellett az évfordulóhoz is alkalmazkodott a civil szervezet. Fellner évforduló kapcsán egy kicsit kibővítettük, a 300 éve született Fellner Jakab emlékét is felidézzük, és örömmel vettük azt, hogy Zsuzsa felajánlotta, hogy a romantikus környezet, illetve a versekhez romantikus ruhákat próbál ránk varázsolni. A magyar és a világirodalom szerelmes versei csodálatosak, és nagyon nehéz elválogatni, de igyekeztünk azért a legszebb szerelmes verseket elhozni, meg a dalokat is persze, remélem, hogy tetszeni fog. Az Angyalok és Tündérek galériában zajló élet ismét felpezsdült, és szinte minden héten bemutatkozik egy-egy művészeti forma, esetleg alkotó közösség a helyszínen. Azt hiszem, hogy nem véletlen a kihírásunk, hogy Angyalok és Tündérek galéria vagyunk. Én angyali segítséggel dolgozok, és az angyalok azok mindig toppon vannak. Ide hozzák azokat az embereket, akiknek itt a helyük, és én pedig nagy szeretettel fogadom őket a párommal együtt, és mindent megteszünk, hogy jól sikerüljenek a dolgok. Mások is észrevették, hogy most egy picit felpezsdült az élet. Hát ugye a Covid alatt egy picit visszavonultak az emberek, és mindenkit nagyon nagy szeretettel várunk, mindig nyitva vannak az ajtaink, fellépőket, és nézőközönséget is. A galéria tulajdonosa nem csupán a helyszín biztosítja. Juhász Zsuzsanna támogató ereje még a programok nívóját is színesítik. A tatai versbarátok körének tagjai például az általa megálmodott és megvalósított ruhakölteményeket viselték az irodalmi esten. Igazából, mikor a galériát megálmodtam, akkor gondoltam arra, hogy minden érzékszervet megmozgatunk. Tehát nem elég a fül, mert az egy dolog. A szemet is meg kell mozgatni, az ízlelést is. Úgyhogy minden egyes alkalommal van mindenféle érzékszervnek bemutató, és akkor azt gondoltam, hogyha vannak gyönyörű versek, akkor legyenek gyönyörű hölgyek is, és így történt. A program sikerére való tekintettel a tatai versbarátok köre, akár gyakori vendége is lehet az Angyalok és Tündérek galériának.
Több mint 70 mesterséges madárudút tartanak fenn a természetvédelmi szervezetek az angol kertben. A főként idős fákból, sűrű bokrokból álló parkos környezet számos madárfajnak otthona, vagy épp költőhelye. A napokban ezeket ellenőrizték a szakemberek, a már megerősödött fiókákat megjelölték. Már az első állomáson szerencséjük volt a madarászoknak, népes fészekaljat rejtett a mesterséges odú. Tavasszal, április táján foglalják el a különböző madárfajok költőhelyeiket, rendezik a fészket, május végén pedig néhány faj, mint a cinke esetében már ki is repülnek a fiatal egyedek. Ez a csoport most az Örvös Légykapu állomány gyarapodásáról szeretett volna meggyőződni. Egy hónapja mentünk végig az odukon, akkor 11 darab oduban költött Örvös Légykapu, és ezeket fogjuk most megnézni célirányosan. Úgyhogy reméljük, hogy szép fiókák lesznek, majd nem sokára kiderül, csupaszok, tollasok lesznek, vagy már esetleg ilyen anyányi méretűek. Egy igen védett madárfaj. Szerencsére itt a Tatán az angol parkban elég szép számmal vannak, ugye ilyen ligetes, parkos, de idős erdőállomány van itt, ez nagyon tetszik nekik. Nyilván vannak azért fakopáncsok is, amik csinálnak odut, de amiket kitettünk deszkaodukra, azokban is költenek, hogy valószínűleg itt azért jóval több pár is lehet, mint amennyit mi most megtaláltunk. Elég ritka az az élőhely, ahol ő előfordul egyébként, tehát síkvidéken nem nagyon szokott. A hegyvidéken, tehát nálunk itt a Gerecsében ott van jobban, ott is az idősebb erdőket szereti, ami ilyen ligetesebb erdőállományú, tehát hogyha van egy kis aljnövényzet, abból se sok, és akkor nyilván fontos neki, hogy legyen odú és a megfelelő táplálékmennyiség. Az angolkerti odúk száma változó, jelenleg 70 körüli, különböző méretű és más-más fajnak ideális otthont tartanak számon. Többsége az B odú, tehát ez az a méret, ami a széncinkének, verébnek, légykapónak, csuszkának jó, úgyhogy ezek vannak többségében. Körülbelül minden harmadikat foglalta el valami, van kisebb odú is, ami a kékcinkének lenne jó, illetve valaki önként estett ki mókusnak is ládákat, ugye a mókus is szereti elfoglalni ilyen nagyobb odukat, úgyhogy azoknak is van kint láda. Az elég fejlett fiókák gyűrűt is kaptak, kódszámmal és Budapest felirattal, ezzel később bármerre is vezet az útjuk, azonosíthatók lesznek, ami egyben a populáció kutatási módszere. Pályázatot hirdet vissza nem térítendő környezetvédelmi támogatás elnyerésére Tataváros önkormányzatának pénzügyi, környezetvédelmi és városfejlesztési bizottsága. A kezdeményezés célja a klímaváltozás következtében a szélsőséges időjárási viszonyok következményeinek enyhítése, a támogatási keretből 500 literes esővíz felfogására alkalmas tartályra lehet pályázni, külön felhívás szól a lakosság és külön az intézmények számára. Különleges hangversenyre hívja az érdeklődő és segíteni akaró zenebarátokat, magánszemélyeket, cégeket a Menner Bernát Zeneiskola igazgatója. Egy 18 éves fiatal zongorista, Ukrajnából menekülve márciusban került Tatára, a Menner Zeneiskolában kapott gyakorlási lehetőséget. A fiatal művészjelölt tehetségére felfigyelt az intézmény és lehetőséget ajánlott egy jótékonysági hangverseny megszervezésére. Ennek bevételét a családnak ajánlják fel. A hangversenyt június 14-én kedden 17 órakor tartják a zeneiskolában. Szerda esti híreink következnek röviden. A fiatalok pályaválasztását segíti a Matthias Corvinus Kollégium. Közgyűlését tartotta a Magyari Zoltán Népfőiskolai Társaság. A romantika jegyében telt június első pénteki napja az Angyalok Galériában. Meggyűrűzték az idősebb fiókákat az angol kertben. Köszönjük megtisztelő figyelmüket! Június 8-án, szerda este a Tatai Televízió napi híradóját látták. Maradjanak velünk a folytatásban, a körzet híreivel jövünk és magazin műsorral. Viszontlátásra!